Győznünk
if you're going to change an area, you do three things. Number one, you focus on it and you get clear and compelling vision for what you want. If your body's not where you want it to be, I tell you there's one simple reason. It's not your focus. No, I focus on it. I focus all the time on how fat I am. No. See, if you focus on crashing into the pole, trying not to, the more you try not to, what you focus on, that's where the energy goes, that's where you go, right? We all know that. But what people tend to do is, I'm saying focusing on what you want, not what you don't want. And not only just focusing on what you want, where you focus and say, well, I'd like to be strong, I'd like to be energetic, I'd like to be fit. It's focusing and making it compelling. If your only reason you're focusing on it is like, well, I need to lose some weight because I feel fat, versus I want the energy to burn because with that I'll have more passion, more aliveness, I'll be able to impact my children. I'll be able to, I'll be able to take the business to another level. I'll be able to have fun when I'm stressed out and tired. I'll have creativity flowing through me. You can't just focus on it. You've got to create a clear and compelling future in that area that will pull you towards it so you're not trying to push yourself. If there's an area you're not improving in, think of three pillars, if you would. Pillar one is get focused and clear. What's compelling? Where are you? Really? And don't lie. Where do you want to be? And make it so compelling you can't help it. When you wake up in the morning, you want to transform this area of your life. So the quality of your life already is better just because you are so excited about what you're after. When you do that with your body or your emotions or your finances or time or any other area and you start focusing and you're clear, you're going to have energy. You're going to have drive. You're going to start to do something. How do you make sure what you do really works? You need the second pillar. And think of this as three pillars. Because, two-legged stool is going to fall over. One leg you can't sustain. Second pillar, you got to get the best. When I say get the best tools. Get the best map. Get the best mentor. What I'm looking for is, it's wonderful that you're focused and clear and excited, but if you're running east looking for a sunset, you got a problem. I don't care how much you believe, I don't care how much enthusiasm you have, you got the wrong tools. You got the wrong strategy. You got the wrong map. And so it's really critical in life, I believe, to get a map and get a mentor. Because the map very often changes, and the best mentor, somebody who's the best at what they do, they know the shortcuts, don't they? Or they know when the roads change. You don't get stuck hanging out, in the desert when you're trying to get to the ocean, metaphorically. So I've always focused on not just finding somebody good, but who's the best at it, who's got the best tools. Think of that first pillar as a target. You're crystal clear on the target. And now you got the toolbox, man. You got the best tools, not rinky-dink tools, the very best. And the way to get the best, by the way, that I've done it is model someone who's already successful. All the tools I come up with, some I've obviously created, but the foundation came by standing on the shoulders of other giants. I went out and found somebody that's already got the result. Why reinvent the wheel? Success leaves clues. Find the best, figure out what they're doing, do that. Alter it, find your view of it, but start with what already is working rather than starting from scratch and trial and error. But if you've got that focus, the target, and you got the toolbox, and you're still not getting what you want, it's because you got inner conflicts. That's the third pillar. You've got to resolve your inner conflicts. Because as I try to explain to you, 80% of success in anything is your psychology and 20% is the mechanics. So those inner conflicts are when you take 2 steps forward and you pull 3 steps back. Right? When you say, boy, I'm totally committed to this, but you don't follow through. This is my expertise, the why guy part. Why? Why do you keep saying you want this? You have crystal clarity and you have the tools and you're still not getting it, there's a conflict in you. You want to be totally successful, but you're afraid at some level that if you are totally successful, you will not be loved. You'll be rejected. You want to be in a position where you have total free time and you want to build a billion-dollar enterprise. These are conflicts. You really, truly know you got the tools and talents to make this happen, but a part of you doesn't think you deserve to succeed because of something you did at some point in your life or something you made up. Or you think making money or being successful economically is not spiritual. And you're committed to being spiritual, and yet the other part of you, it's the inner conflicts between fighting parts. So what do we do in this third pillar? Think of it as a vault we got to unlock. Think of it as unlock and unleash. That's the third pillar. The way you unlock and unleash is you identify the conflicts. You get clear what they are. So you may have total clarity, even the tools, but how can you totally unleash and commit when you're being pulled in 2 different directions? You say, Tony, how do I solve that? There isn't one way. You've got to get clear about what's most important to you today,
not what you think you should do based on an old blueprint, an old belief system, your parents, society, your friends. Otherwise, you'll succeed and not be fulfilled. So once you identify the conflicts, now what you got to do is align. Align your life with what you really value. Align your life with what is most important to you. And then once you are in a position where you're aligned, guess what you'll do? Take action. You won't even have to work at it. When everything's in alignment, there's nothing pulling you away, boom, you go for it. But when you say, I want a relationship, but at the same time, simultaneously, I want to be in a position where, I never have to, I only get what I want every moment, or I never have to commit to anything, then obviously you're never going to get there. That inner conflict must be resolved. Once you align and you take action, guess what's going to happen? You're going to achieve. And once you achieve, you succeed. When you succeed, I'll tell you what you got to add to it. Celebrate, right? And then contribute. Pay it forward, if you will, as corny as that sounds. Remember the movie? Pay it forward. Don't pay it back. Take what you've got, what you've learned, and bring it to someone else. And if you bring it to someone else, it continues that cycle of fulfillment, of joy, of meaning in your life. Everything works. This could be the greatest time you ever live if you control what you focus on, if you find a more empowering meaning, and if you decide to model the actions of those who succeeded before you. It can be the best financial time, the best emotional time, the best spiritual time of your life, but you better take control of your state. And if you think you're going to do it just by today, you're wrong. You're going to need to get yourself some rituals. Right now, every one of you in this room is controlled by your rituals. I don't just mean this one. I mean, every morning you get up. I know your body. I can look at your body right now, and I can guess your rituals. Some of you, your rituals to work out 5 times a week, I can see it clearly. 4 to 6 times a week, it's obvious. Because you couldn't look like that if you didn't do that. Some form of workout. I don't care if it's walking, lifting, whatever. Some of you, it's obvious that lifting weights is part of it. You can see by that man's muscles. I know what his rituals are. Because your life comes from your rituals. If you don't develop the ritual, you're kidding yourself. How many agree with me on this? Raise your hand, say I. And there are rituals that put you in state. There are rituals that take you out of state. You have rituals in your relationship. You have rituals with your body. You have rituals around your finances. And the rituals that worked in the reaping time of fall in the markets and in business and in real estate, those rituals won't work now. If you do the right thing at the wrong time, you get pain. I'll say that again. If you do the right, you go, but Tony, I'm doing the right thing, but I'm not being rewarded. If you do the right thing at the wrong time, you don't get rewarded, you get pain. So you better do the right thing at the right time, and to do that, you better know what season you're in, and to do that, you better learn how to change your state, how to take control of your own conditioning. That's what I live for. Does this make sense to you, yes or no? Come on, guys, yes or no? So now it's time to train yourself to do that. I'll show you how fast it can change. Try this just for a second. I want to show you what you can do with just focus. Try this for a moment. I'm going to give you a test. Sit up in your chair with some energy. Make sure your buddy next to you is in a strong state. If otherwise, adjust their state. Come on, change their physiology. Whatever they got to do. See if they're ticklish. That might help. Now do this. I want you to look around this room right now and find everything in this room that you can find that is brown as fast as you can. Look for brown, look for brown, look for brown, look for brown. Look around you, look for brown, look for brown, look for brown. Okay, close your eyes. I'm going to give you a test. With your eyes closed now, shout out loud everything you saw that was red. If you see a lot more brown right now than red, say yes. Open your eyes. Look for red now. I want you to really look for red. Look for red, look for red, look for red. Anything you can find that's red, look for red. All around you, look for red. Raise your hand if you found more red this time and say I. Why did you find more red this time? Because seek and you shall. That's right. Whatever you focus on, you're going to find it. In fact, let me tell you something. You'll even find it when it's not there. How many saw burgundy, called it red, just so you could have more things?
you counted? Raise your hand. Say I. Come on. See, whatever you're looking for, you're going to find. So if you want to change your life, my friends, you got to change your physiology and you got to change your focus. By the way, how fast can you change that stuff? How fast, my friends? How fast? How fast? Come on. In a heartbeat, once you rechange your conditioning, that's all you got to do. And you can do it fast. You can do it with a question or two. Try this right now. Answer this question in your mind and be honest. What in your life today, if you wanted to be, could you feel proud about right now? If you wanted to feel proud, if you didn't feel like, I shouldn't be proud, if you wanted to feel proud, what could you be proud of in your life today? Your children, your health, your body. Is there a problem you faced? Instead of running from it, you finally stepped up and handled it? What could you feel proud of in your life today if you wanted to feel proud? How many can think of something? And when you think about this thing you're proud of, what about that makes you feel proud? What do you focus on that makes you feel proud? How do you breathe when you really start to feel proud? What's the kind of look on your face that starts to happen when you let yourself feel proud? Yeah. How's that feel? Think of another area of life. Think of an area of life that you're grateful for. Or if you go, I'm not grateful. If you wanted to be grateful, what's an area you could feel grateful for? What could you feel grateful for if you really wanted to feel grateful? How many can think of something you can feel grateful for? Let me see your hands. And what about that are you grateful for? What do you focus on that makes you feel grateful? How does it feel when you're really, truly feeling filled with gratitude? Here's one. If you wanted to be excited about your life right now, and you were willing to be excited, you're willing to buck everybody else's trend, what could you feel excited about in your life if you wanted to feel excited? What could you get excited about if you really focused on it and you really took it in? And you weren't in a negative place. What could you get excited about if you wanted to be excited in your life? What could you get excited about? How many of you can think of something you feel excited about right now? Raise your hand. Let me see your hand. Say I. When you're really excited about it, what about that excites you? Or when you're really excited, how do you feel? How do you speak? What's your life like? By the way, when you're excited, does it tend to touch other people? Yes or no? Absolutely. By the way, do people have a tendency, who feels different right now than just even a couple moments ago? Raise your hand and say I. Why? Because focus is controlled by questions. If you ask a different question continuously, not once, continuously, you will get a different answer. If you ask a lousy question, you get a lousy answer and a lousy state. Jó reggelt kívánok! Tisztelettel köszöntök mindenkit, az én nevem Bodó Barnabás, és mi minden reggel bejövünk ide a webterembe és elindítjuk a napot. Hírekkel, információkkal, néhány kis tapasztalattal, és utána, ahogy Robert szokta mondani, elindulunk dolgozni. Az utolsó mondat a legfontosabb. Hát az első, ami eszembe jutott ma reggel, amiről beszélni szeretnék, az a lendület. Ami mostanában történik, az átéltem már párszor, és most nagyon-nagyon örülök neki. Látszik az, hogy valahol a vezetés valamit csinál, most a cégvezetésre gondolok egyébként, hogy valami nagyon nagy munkában van. Látszik a Babin mennyit dolgozik, és látszik, hogy ott van benne az a lendület, ami szerintem átragadt az egész csoportra. Az elmúlt szeminárium óta valami változást látok. Tehát látom azt, hogy egyre több új ember érkezik a nyilvános tájékoztatókra. Látom azt, hogy egyre színvonalasabb az egész folyamat. Úgyhogy ebben
kellene most egy nagyon jó további folyamatot vinni, és a tegnapi nap is a nyilvános tájékoztató nem volt szék, tehát elfogyott. Minden széken ültek, és ez nem azt jelenti, hogy kihordtuk a felét, hanem egyszerűen tele volt a terem. És azt is láttam, hogy nagyon sok új érdeklődő volt, nagyon sok jelölt volt, és feszülten figyeltek, és utána nyüskés volt. Tehát nem az történt, hogy vége a nyilvános tájékoztatónak, és mindenki hazavonult, hanem egyszerűen kis csoportokból ott ültek, és tanácskoztak tovább, hogy mi legyen, hogy legyen. És azt is látom, hogy jönnek nézni bennünket olyan hálózatos emberek, akik éveket, sőt, mondhatom, olyan több mint 10 évet eltöltöttek már a networkbe, és keresik a helyüket. És most jön el az az időszak ettől a hónaptól, hogy igazából én azt gondolom, nagyon oda kell figyelni. Még mindig azt mondom, hogy piacfelosztás van Magyarországon, és ha Magyarországról beszélek, akkor pedig egész Európa szintről beszélhetek, hiszen minden üzletet a magyarok vittek ki a további országokba, úgyhogy én azt gondolom, hogy most nagyon oda kell figyelni. Na, a további hírek, információk, de erről még néhány gondolatot fogok mondani, hogy egy nagyon jó üzleti tervvel az új munkatársainkat, illetve jelöntjéket nagyon-nagyon be tudjuk indítani. Először is most lehetőség van szombaton, hogy akármilyen frissen érkezett valaki egy olyan tréningünkön vegyen részt, ami egy belső, szigorúan véve zárt körű tréning, ez pedig a Business Plus Akadémiának a képzése. Ugye mindenki tudja, vagy aki nem, annak elmondom, hogy ide csak úgy lehet bejutni, hogy ha valaki kvalifikál erre a lehetőségre. Ennek mutatom mindjárt a feltételeit. Ahhoz, hogy valaki egy ilyen tréningen részt vegyen, az első feltételeket teljesítenie kell. Jó, ide nem lehet pénzzel bejutni, ide nem lehet valamilyen jelentkezési móddal bejutni, és erre most lehetőség lesz szombaton, hogy akár egy teljesen új munkatárs részt vegyen ezen a tréningen. Egy pár gondolat erről egyébként. Az elmúlt alkalommal, amikor ezt megrendeztük, én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon színvonalas volt. Annyira titokban tartottuk, hogy még felvételt sem készítettünk, persze ezt utána megbántuk, mert jó lett volna ezt visszanézni, visszahallgatni, rengeteget tanultunk volna belőle, mi is, azok is, akik előadták ezt, mert kétszer ugyanazt én úgy gondolom nem lehet leadni. A diasor ugyanaz, a gondolatsor ugyanaz, a megfogalmazás egy picit biztos, hogy más lesz most is, de azt gondolom, hogy ezt nem szabad kihagyni annak, aki ezt most komolyan gondolja. Ezt az évet legalábbis, vagy úgy gondolja, hogy komolyan el akarok ezzel indulni. Tehát egy olyan exkluzív tréningre tud bejutni, ami gyakorlatilag csak azoknak jár, akik már valamilyen teljesítményt letettek. Úgyhogy ennek a feltétele pedig az, hogy az ősszel megrendezett nemzetközi tihanyi szemináriunkra befizeti az előleget. Tehát gyakorlatilag egy 10 000 fontos előleg befizetésével bárki részt vehet a szombati rendezvényünkön. Most csütörtök van. Ezeken a rendezvényeken a cégvezetése mindig nagy lelkű, ugye szendvics, üdítő, víz, úgyhogy ha valaki akar még erre jelentkezni, akkor az még a mai nap folyamán tegye meg, mert egyáltalán nem mindegy, hogy 10, 20, 30, 40 szendvicssel többet vagy kevesebbet rendelünk, nem szeretnénk, ha valaki éhes maradna, meg azt sem szeretnénk, hogy ránk maradna egy nagy csokú szendvics. Jó? Tehát gyakorlatilag ez egy nagyon-nagyon fontos lépés lehet ahhoz, hogy egy jól elindítsuk a munkatársat. Úgy fogjuk megfogalmazni ezt a tréninget, hogy fogják érteni. Tehát gyakorlatilag nem arról lesz szó, hogy a bináris fában hogyan kell rakni a 2-2-4-4-et, hanem egyszerűen csoportépítésről lesz szó, emberi kapcsolatokról lesz szó, hozzáállásról lesz szó, hogyan kell felépíteni egy szervezetet, úgyhogy ez nagyon-nagyon tanulságos mindenkinek. Ez egy kicsit magasabb szintű tréning már, mint egy újonnan beesett munkatársa, hogy gondolnád, de meg fogja érteni, fogja tudni azt, hogy hova került és hogy milyen további lehetőségei vannak, milyen fejlődési lehetőségei vannak. Úgyhogy ez egy első állomás. A második állomás pedig a következő szeminárium, ami 7-én lesz.
és fogunk arról beszélni, hogy hogy kell szervezetet, illetve csoportot építeni most szombaton. Én szerintem ezt világosan, aki ott lesz, világosan meg fogja érteni, hogy a következő fókuszunk az abszolút azon lesz, hogy a 7. szemináriumon minél több munkatárs ott legyünk. Aztán azért mondom, hogy ráépítjük most a rendezvényekre egy picit, mert a következő hónapban 21-én pedig megszervezünk egy Maxwell tréninget, amit a tulajdonosunk Robert Pausics fog tartani, úgyhogy ezzel a 3 rendezvénnyel egy nagyon komoly indulást lehet megtenni. Tehát egy gyors, egy lendületes kezdést annak, aki most indul. És képzeljétek el azt, aki már itt van egy ideje. Ha ő ezt most komolyan gondolja, komolyan rátervez, komolyan rászervez, és a fókusz helyes. Ugye Anthony Robbins is erről beszélt, mire figyelsz oda. Tehát figyelhetsz nagyon pontosan egy dologra, hogyha ha nem arra kellene menni. Jó? Rengeteg olyan részlet elviheti a figyelmedet, ami nem kéne. Jó? És az alaplépéseken túl ez a fókusz, hogy azokat az embereket, akikkel megismerkedtél, textot tartottál, vagy a meglévő csoportodat milyen irányba viszed. Ha ebbe az irányba viszed, hogy a rendezvényre, akkor helyes az út, és nagyon erős, nagyon jó vezetői gárdát fogsz tudni kiépíteni még az idén. Ha nem, akkor sajnos egy nagyon-nagyon robotmunka következik, bejönnek emberek, kiesnek emberek, bejönnek emberek, kiesnek emberek. Miért? Mert nem használod a rendszert, itt van a lehetőség arra, hogy hónapról hónapra, szinte 3 hetente, 2-3 hetente tudod összegyűjteni a csoportodat, úgyhogy használd, mert így lehet komoly hálózatot felépíteni. Nem az a lényeg, hogy te hány embert regisztrálsz be, hanem az, hogy ezeket az embereket, amikor beregisztráltad, akkor hogyan kezeled. Jó, mert egyre többen rájönnek, tegnap is beszélgettem egy komoly hálózatépítővel, aki most egy ideje nem aktív. Egyszerűen azért nem aktív, mert volt egy törés a munkája során. Hát láttunk már cégeket felborulni, ugye, eltűnni, és nála is sajnos ez volt a helyzet, és láttam azt, hogy ezt lelkileg nehéz feldolgozni. Egy nagyon jó emberről van szó, azonnal láttam rajta, egy nagyon jó ember, láttam azt, hogy tényleg egy tapasztalt házatépítő, de valahogy még nem tudta magában helyre rakni az előző törését. És megegyeztünk, hogy ezt egyikünk sem tudja kezelni itt az egyszerűen, ez saját magának kell, viszont kapott olyan támpontokat, kulcspontokat, ami világosan megmutatja, hogy ha valaha is elkezd házat építeni, akkor a legjobb helyen itt van, a legnagyobb lehetőségekkel, és ami a legfontosabb minden házatépítőnek, az pedig egy korlátlan anyagi függetlenség passzív bevétellel. Tehát gyakorlatilag nem kell félni senkinek attól, ha kiépíti ezt a csoportját, hogy itt visszaesik a forgalom, eltűnnek az emberek, stb. Egy jól kiépített csoport, ami így van elkezdve, mint ez a team kvalifikáció, ez a csoport, ez megmarad. Ez a rendszer úgy van kiépítve, hogy valóban passzív bevételt generál. És ezekről a kulcspontokról beszéltünk sokat, és már láttam a szemén, hogy elindult egy változás. Elindult egy változás, tudom, hogy rossz állapotban volt lelkileg, mert a törés miatt, de már elindult, már elültettem a bogarat, már ott van a fejébe, ez egy nagyon jó dolog, kezdi érezni a lehetőséget, úgyhogy arról beszéltünk, hogy mennyi embernek lehet ezzel segíteni. Mert a lelkitörés ilyenkor az, hogy amikor egy cég bedől, egy network marketing cég bedől, és te sikeres voltál, hogy úgy érzed, hogy te rengeteg embert átvertél, holott te is jó hiszeműen csináltad. Ez egy érzés, és ez az érzés, ami itt ennél a rendszernél a stabilitása miatt kiküszöbölhető, újra lehet rehabilitálni ezeket az emberek, lehet nekik szólni, meg lehet nekik mutatni a működési elvet, hogyan tudja kihasználni a rendszerünket, hogyan tud ebből bevételt generálni magának, és igenis helyre lehet hozni az előző dolgok, előző cégeknek történt problémákat, tehát vissza lehet állítani a jó híredet, a presztízsedet. Ez az egyszerűen ez alkalmas erre, úgyhogy mindenkinek, de kivétel nélkül mindenkinek haszna származik ebből, jó?
Úgyhogy én úgy gondolom, hogy jó, helyes irányba indulj el ezzel. Először is te vagy a példa az emberek felé, a csoport felé, a külvilág felé. Figyelj oda, hogy hogyan öltözöl, hogyan viselkedsz, hogyan beszélsz, mit mondasz, miről beszélsz. Nagyon-nagyon fontos, mert ez alapján fogják megítélni a céget is. Jó? Tehát pont ez a lényeg, amikor összegyűlünk egy nyilvános tájékoztatóra, összegyűlünk egy ilyen tréningre, akkor ott is fontos, hogy hogyan nézel ki, mi van rajtad, hogyan beszélsz, hogyan viselkedsz, képviseled magad. Jó? Tehát képviseled magad, ezáltal magát a shopping centert is. És nekünk határozott tervünk az, hogy egy nagyon-nagyon jó brandet építünk ezzel. Nagyon, nagyon alapok ezek. Aztán itt vannak egy pici változások ebben a web tájékoztatóban, a reggeli és estiben. Holnap például újra fogok beszélni este 8-tól az alaplépésekről. Úgyhogy ha még nem így csináltad, vagy van új jelölted, gyertek föl holnap este, abszolút az alapokról beszélek, hogyan indulj el, hogyan lásd, hogyan gondold, hogyan érezd. Mindent tudok gyakorlatilag arról, hogy egy új ember, vagy egy olyan ember, aki régóta networközik, de nem sikeres, hogyan érez. Én is voltam új, én is voltam nem sikeres, én is átmentem már mindenen. Pontosan tudom, hogy látod, pontosan tudom, hogy látják az új induló emberek, főleg az első pofonok után, de egy biztos, hogy ez egy olyan lehetőség, amit most nem szalaszthatsz el. Ha tényleg akarsz egy korlátlan jövedelmet, egy passzív bevételt, akkor itt most áldozatot kell hoznod. Itt most mást kell csinálnod, mint eddig, máshogy kell gondolkodnod, mint eddig, egy ideig. Jó? Egy ideig, aztán utána csinálhatod, amit szeretsz, de egy biztos, hoppagéptem egy picit, hogy nagyon komoly biztonságban vagy. Egy passzív bevétellel ez nem kérdés. Jó, és ezt elég gyorsan meg lehet csinálni. Nem arról van szó, hogy óriási összegek az elején. De már rögtön az elején láthatod, hogy ez valóban visszatérő pénz. Akkor, ha egy kicsit az értékekről szeretnék beszélni, amikor te elkezdesz sikeressé válni ebbe az üzletben, akkor a személyiséged jó irányba változik. Tehát egyre jobban felfigyelnek rád az emberek, egyre jobban akarnak tőled tanácsokat kérni, egyre jobban a közeledben akarnak lenni. Tehát én úgy gondolom, hogy a networknek az egyik legnagyobb értéke az ez. Jó? De általában mindenki a pénzre gondol, arra fókuszál, nagyon-nagyon fontos, tehát nem működik semmi, de az, hogy közben milyen emberé válsz, az pedig egy másik dolog. Ugye arról beszélünk, hogy egy folyamaton menjünk most át a következő néhány hónapban. A szombati rendezvényünk, a teamképzés, a következő szeminárium, a 21. Business illetve Maxwell képzés. Tehát ez egy folyamat. És te jó példa vagy, és te erről beszélsz, ez van a fejedben, embereket elviszel ezekre a tréningekre, akkor ezt nekik is megadod. Akkor nem egyedül mész oda, és nem egyedül kapod meg azt az értéket, azt a személyiségfejlődést, vagy változást, vagy hogy is fejezzem ki magam, hanem már emberekkel együtt, és emberekkel, a te leendő vezetőiddel. Tehát elindul egy folyamat, úgyhogy add meg ezt az értéket nekik. A legfontosabb az, hogy ma még jelezd, hogy a szombatira kivel jössz. Gyorsan elkezd intézni, tényleg a létszám miatt, meg a szendvicsek miatt. Aztán utána azonnal egy konzultáció mindenkivel, aki ott van a csoportodban, hogy hogyan lesz a következő szeminárium létszám megcsinálva. Jó? A kihívásról ne feledkezzen meg senki, azért csináljuk ezt az egészet, mert ez egy segítség hozzá. Ugye 1000 egység kell mindenkinek nagyjából. Akik régóta itt vannak és magasabb karrierszinten vannak, azoknak több. De a legtöbb embernek 1000 egységet kell a 4 hónap alatt összehozni, ugye augusztus 10-éig. Ez egy nagyon nagy segítség, ez maga a business team rendszer is, hiszen hogyha valaki így indul, akkor annak meg lesz. Tehát ez biztos. Ha egy vonalon elkezd munkálkodni, akkor biztos nem. De ha így indul és fókuszál a 10 direkt munkatárs, az biztos, hogy meg lesznek ez az egysége. Úgyhogy ne jegyen meg senki, ne gondolja azt, hogy akkor a feladatba vágta a fejszét, jól kell csinálni, és minden nap kell csinálni. Jó? Köszönöm szépen ma reggel a figyelmeteket, mindenkivel találkozom péntek este, aki följön, és szombaton pedig személyesen
a team képzésen. Jó? Köszönöm szépen ma reggelre, és egy sikeres, szép napot nektek. Sziasztok! Dreams come true. Óriási taps a show szervezőinek.